Szeretettel üdvözöljük nézőinket! Polgári védelem családért, közösségért, hazáért az a kísérleti projektsorozat, melynek záró epizódjának lehetnek tanulni. Rövid bemutatkozással kezdenénk szemléletformáló filmünket. Üdvözlök mindenkit! Kósi Ramona Dominika vagyok, Sopron megyei jogúváros honvédelmi és közbiztonsági referense. Üdvözlök mindenkit! Fábián Gyekicki Tibor vagyok, a Sopron járási területvédelmi század szakaszvezetője. Tisztelettel köszöntök mindenkit, Tóth Lajos vagyok, biztonságvédelmi szaktanácsadó, illetve információbiztonsági auditor. Idestova 30 éve foglalkozok biztonságvédelmi kérdésekkel, illetve biztonságvédelmi tanácsadással. A szándékmely nyomán létrejött a projektsorozat a családjaink iránti féltős szeretet, ez volt a fő motiváció. Több hónapon át vizsgáltunk meg fejlett országokat és teszteltünk korcsoportosan önkéntes polgárokat kísérleti céllal. Vajon milyen mértékben vagyunk tisztában állampolgári kötelezettségeinkkel? Az azonnal kiderült, hogy a vélt és valós jogok terén kicsik és nagyok rendelkeznek nagyon komoly elképzelésekkel, azaz mi az, ami járna. Gyakorlatilag komoly zavarokkal találkoztunk, és törvényi tudatlansággal is. Ez is állandó visszatérő jelenség volt. Az is kiderült, hogy előszeretettel példálózunk jóléti társadalmakat működtető fejlett országokkal, és itt van az első komoly hiba. Hazánk egy dinamikusan fejlődő közép-kelet-európai ország. Mikor a fejlett kifejezést halljuk, zömében azonnal az anyagi jólét kerül szóba, ám társadalomtudományos kutatásunk a következőket mutatja. Első pont. A társadalom legkisebb egysége az egyén. Első komoly kívánalom lenne az egyén szellemi, illetve jellembeli fejlődése. Második pont, amennyiben ez megvalósul, rövidesen anyagi, azaz gazdasági fejlődés is követi ezt a szellemi és jellembeli felemelkedést. A következő társadalomtudományos egység a család. Amennyiben az egyén idézőjeles felemelkedése bekövetkezik, ez pozitív hatással lesz a családra. Ez elkerülhetetlen, ez minden esetben így van. A családok közösségekben élnek, a közösségeink falvak formájában, városok formájában működnek, ugye most már nagyjából érzékelik, hogy mi fog következni ezután. Ha ezt a vonalat követjük végig, rövid úton el fogunk érkezni nemzetünk felemelkedéséhez. Egy felnőtt társadalom nélkülözhetetlen eleme az öntudatos polgár, az öntudatos állampolgár, és ennek semmi köze szélsőséges nacionalizmushoz vagy sovinizmushoz, ez biztonságos életünk, életben maradásunk záloga. Több éven át kapcsolódtunk be a hivatásos életpálya modell népszerűsítésében, mivel sporttársaink közül nagyon sokan hivatásosként keresik a kenyerüket. Statisztikák mutatják, hogy egy társadalomban mindig egy bizonyos százalék vállalja a hivatásos életpálya modell nehéz, ám annál nemesebb terhét. Ha azt szeretnénk, hogy közösségeink jól és biztonságosan élhetően működjenek, nélkülözhetetlen, hogy a polgárság együttműködő legyen ezekkel a szervekkel. Úgy vélem, hogy egy öntudatos állampolgárnak tisztába kell lennie azzal, hogy akár a rendőrség, akár a katasztrófavédelem, a polgári védelem, de a területvédelem és a honvédelembe be kell szükség esetén kapcsolódniuk. Nem kifejezetten önnön érdekeink miatt, családunk, gyermekeink, vagyonunk védelmének érdekében. Ezt szerintem nem vitatja senki. Tanulmányt végeztünk néhány társadalmilag úgy véljük jól szervezett és jól működő országban, régóta ott élő rokonok, barátok bevonásával. Statisztikák, hétköznapi életmódjuk tükrében állapítottuk meg, hogy mint fejlődő országnak temérdek teendőnk van még, főleg egyénileg önfejlesztés, önmagunk fejlesztésének a terén. Végezzünk egy kis kitekintést ország határaikon kívül. Két európai és közel-keleti országot vetünk górcső alá most. Lássuk az első, amit szeretnénk megvizsgálni, Ausztria. Tibor, légy oly kedves, csak úgy röviden szemelvényezzünk az ottani állapotokból.
Népessége becsült 9,1 millió lélekszáma, területe 83.879 négyzetkilométer. A katonaságról egy pár szót mondanék. Ausztriában még mindig kötelező a sorkatonai szolgálat. A törvény értelmében minden 17 és 55 év közötti állampolgár katonai szolgálatra kötelezhető. Emellett a férfiaknak 35 éves korukig teljesíteniük kell a 6 hónapos kiképzési programot. Ausztriában évente körülbelül 22 000 férfit soroznak be katonai szolgálatra. Azoknak, akik nem akarnak szolgálni, 9 hónapon át lehetőségük van arra, hogy például mentőautót vezetnek, illetve idősek otthonába tevékenykednek. Egy saját példát is elmondanak, mivel nagyon sokat keresőzöm én a múzeummal a határ közelében. Nagyon sokszor látjuk a fiatal osztrák sorkatonákat, akik éppen nem honvédelmi, hanem határvédelmi feladatokat látnak el. Egy pár szó a polgári védelemről, az önkéntességről. Az önkéntes tevékenység saját elhatározásban történő, anyagi ellenszolgáltatás nélkül emberbaráti segítségnyújtás, mely Európa szerte egyre inkább meghatározott társadalmi értéké növi ki magát, így elmondhatom, talán nálunk is. Ennek egyik lényeges megjelenési, végrehajtási formája a katasztrófák elleni védekezés rendszeréhez, a polgári védelemhez, a tűzvédelemhez köthető, Ausztria polgári védelmi rendszerében résztvevő, önkéntességet végző főbb szervezetei, az irányítási szervei, azoknak tevékenységi rendszerének elemei, a beavatkozói képességek, eszközrendszereik, ifjúsági nevelési alapelveik példaértékűek. Tibor, köszönöm szépen, szerintem ez így bőven elegendő volt, csak éppen, hogy figyelemfelkeltés céljából. Svájc következik, népessége 8,7 millió, területe 41.285 négyzetkilométer, tegyük hozzá kiválóan védhető földrajzi adottságokkal. Katonassága, hát ez egy roppant érdekes felsorolás, ez teljes személyi állománya 50.612 fő. Tartalékos állománya 220 000 fő, mozgósítható lakosság 1.855.808 fő, melyből 1.579.921 fő alkalmas katonai szolgálatra. Svájc katonai információk terén a legelszigeteltebb más európai országokhoz viszonyítva, hadserege igen fejlett haditechnológiával rendelkezik, katonái, sőt polgári lakossága is nagyon jól kiképzettnek számít, mivel rendszeres katonai gyakorlatokat hajtanak végre az alpesi országban. 32 éves koráig minden svájci férfi tartalékos katona is egyben, újonc képzésük után is körülbelül 3-4 hetet szolgálnak a haderőben. Otthonukban tartják felszerelésüket, egyenruhájukat, sőt a fegyvereiket is. Fegyverükhöz egészen a közelmúltig járt 50 darab éles lőszer egy lepecsételt fémdobozban. Svájc Európa egyik legmilitárisabb ország, ezt meg kell jegyeznünk. Információink szerint ez hozzáférhető egyébként, 12 órán belül az ország nagy része mozgósítható. Polgári védelem, önkéntesség, ez is egy nagyon érdekes és sajátságos, szerintem példaértékű. Sokan nem tudják egyébként, hogy Magyarországon az 1900-as évek elején volt egy olyan törekvés, hogy svájci mintára szerették volna az összeomlott dualista monarchia maradványát kantonizálni. Ez végül is nem sikerült, ez már nem a mi tisztünk eldönteni, hogy sajnos vagy pozitív számunkra. Svájcban 26 kanton van, eltérő szervezés mellett, ám azonos alapelvek szerint működnek. Sokszínűség ellenére az alapelvek egységesek, mint azt az előbb mondtam, ez pedig egy svájci sajátosságra, a milícia rendszerre épül. Itt magától értetődik, hogy az állampolgárok részmunkaidőben vagy önkéntesen vállalva a közösség védelmében
tevékenykednek, például a tűzoltóság is így működik náluk. Így aztán alig van önkéntes tűzoltóság, mert a legtöbb kantonban kötelező a férfiak és a nők szolgálata egy tűzvédelmi helyzetben, mint tűzoltó. Összesen 80.921 aktív tag látja el ennek a milíciának a szolgálatát, 1244 tűzoltósági szervezetnél. Köztük van 16 hivatásos, akik voltak éppen ezért fizetést kapnak, 174 létesítményű tűzoltóság. Ez 2020-as adat, tehát nem annyira ősöreg. A tűzoltóság és a katonaság összefonódása nem kizárólagosan megjelenésében és a rangjelzésekben nyilvánul meg. Abban is van összefonódás a két szervezet között, hogy a tűzoltóság rendkívüli helyzetekben nagyon rövid idő alatt hozzáférhet a fegyveres erők országszerte használt eszközeihez, logisztikai központjaikhoz bejárásuk van, szabadon használhatják a technikákat, már ami ugye a tűzoltósággal, katasztrófavédelemmel kapcsolódik, ez magába foglalja járműveket, felszereléseket, helikoptereket és egyéb technikai eszközöket. Azt hiszem, így röviden összefoglalva, én úgy gondolom, hogy Svájc a maga érdekes és különleges egyéni szubkultúrájában nagyon jól felépítette a maga honvédelmét és polgári védelmét, de jöjjön egy következő, a közelmúltban sokat emlegetett nem európai, közel-keletű ország, Izraelhez érkeztünk. Lajos, légy oly kedves, szemelvényezz egy kicsit Izrael állam működéséről. Izrael népessége 9,36 millió fő, területe 22.145 négyzetkilométer. A katonaság a teljes személyi állománya 168 000 fő, a tartalék 50.348 fő. Mozgósítható lakosság 1.499.186 fő, amelyből 1.226.903 fő alkalmas katonai szolgálatra 2000-ben. Izrael minden bizonnyal rendelkezik atomfegyverekkel, amit napjainkban nem is próbál tagadni, elsősorban önvédelemre hivatkozva Irán Izraelt érintő folyamatos fenyegetése miatt. Izrael mai napig nem csatlakozott az 1968-ban életbe lépett atomsorompó egyezményhez. Az izraeli hadseregben rendszeresített önvédelmi technika a Krav Maga, amit a budapesti születésű, zsidó származású Lichtenfeld Imre fejlesztett ki. Izraelben mindenki köteles a hadseregben szolgálni, 18 év felett, míg a nőknek is, zárójelben 16 és fél évesen sorakoznak. A férfiaknak 3 évig, a nőknek 2 év. Emellett 42 éves korukig évente be kell járniuk szolgálatra. Polgárvédelem és önkéntesség szempontjából Izraelben a polgári védelmi feladatokat mind békeidőben, mind fegyveres összeütközés esetén a Homefront Command látja el, feladatai közé tartozik többek között a riasztás, kiürítés, befogadás, óvóhelyek létesítése, fenntartása, működtetése, elsötétítési rendszabályok kidolgozása, alkalmazása, a lakosság ellátásához szükséges javak biztosítása, elsősegélynyújtás, lelkigondozás, tűzoltás, veszélyes területek felderítése, megjelölése, vegyi és sugármentes fertőtlenítés és hasonló óvintézkedések, szükségelszállásolás és ellátás, a létfontosságú közművek működési feltételeinek gyors helyreállítása, a halottakkal kapcsolatos halaszthatatlan járvány és közegészségügyi, továbbá kegyeleti és egyéb adminisztrációs feladatok ellátása. A közreműködés a lakosság túléléséhez szükséges nélkülözhetetlen kritikus létesítmények, infrastruktúrák működőképességének fenntartásában fontos megjegyezni, hogy a polgárvédelmi szervezetek csak humanitárius feladatokat látnak el, fegyveres, illetve súlyos katonai cselekmények elhárítására nem alkalmazhatóak. Lajos, köszönjük szépen. Én szerintem ennyi bőven elegendő ismeretterjesztési céllal. Következik pedig hazánk Magyarország. Minden teljesség igénye nélkül tesszük egyébként ezeket a kis rövid bemutatásokat, hiszen a technikák, a felszereltség elemeire nagyon kevés most az időnk, és csak éppen érintőlegesen szeretnénk bemutatni, hogy körülbelül hasonló népességszámmal, megközelítőleg hasonló
adottságokkal rendelkező országok Európán belül vagy a világban miként rendezkedtek be. Azt hiszem, hogy Ramonának adnám át hazánk bemutatását, hiszen a fiatal generáció ővüké a stafétabot, nekik kell majd egy kicsit jobb világot teremteni a következő generációnak, unokáinknak. Parancsolj! Magyarország népessége 9,71 millió fő, területe 93.026 négyzetkilométer. A katonasága a Magyar Honvédség, amely egy polgári irányítás alatt álló, függelmi rendszerben működő és centrálisan vezetett fegyveres állami szervezet. Békében, az önkéntességen, megelőző védelmi helyzetben és rendkívüli állapotban az általános hadkötelezettségen alapuló haderő. Egyes szervei jogszabályokban meghatározott katonai igazgatási feladatokat is ellátnak. A Magyar Honvédség fő feladata az ország szuverenitása és területi épségének védelme, valamint az Észak-atlanti szerződés, azaz a NATO értelmében a szervezet kollektív védelmének erősítése. Létszámát tekintve 37.650 aktív állományú, 20.000 önkéntes tartalékos és 11.500 fő tartalékos katonából áll. Izgalmas témához érkeztünk, ha már civil-polgári kiképzés témakörben utazunk, ez pedig a polgári védelem, önkéntesség, ez ismét, hiszen szakmában vág, Raminak adnám át. Az első, amit itt azt hiszem megvizsgálhatunk, hogy mi is a polgári védelem. A polgári védelem egy olyan össztársadalmi feladat, eszköz és intézkedési rendszer, amelynek célja katasztrófa, illetve fegyveres összeütközés esetén a lakosság életének megóvása, az életben maradás feltételeinek biztosítása, valamint a lakosság felkészítése azok hatásainak leküzdésére és a túlélés feltételeinek megteremtése érdekében. És mi is ez a polgári védelmi kötelezettség? A polgári védelmi kötelezettség az alaptörvényből fakadó személyes kötelezettség az emberi élet és a létfenntartáshoz szükséges anyagi javak védelme érdekében, amely magában foglalja az adatszolgáltatási, a bejelentési, a megjelenési kötelezettséget és a polgári védelmi szolgálatot. A polgári védelemmel kapcsolatban a leggyakrabban felmerülő általános kérdések. Mi a teendő akkor, ha polgári védelmi kötelezettség teljesítésére beosztó határozatot kapok, menni kell-e? A válasz igen, menni kell, a beosztó határozat kötelező erővel bír. Bármely napon behívható vagyok-e? Erre a válasz nem, mivel erre egy külön határozatot fog hozni az adott város vagy falu polgármestere. Ez a polgári védelmi kötelezettség teljesítésére beosztó határozat. Mit is jelent ez a levél? Ez úgymond azt jelenti, hogy állományba vettek, például a műszaki egységbe, ahol a kulturális javak mentési feladatait kell ellátni. És ugye itt jön a kérdés, hogy kulturális javak, hiszen az emberek azt hiszik, hogy ez az emberek életének védelméről szól. A polgári védelmi kötelezettséget a törvény úgy fogalmazza meg, hogy az emberi élet és a létfenntartáshoz szükséges anyagi javak védelméről szól. Ebbe a körbe sokféle feladat tartozhat. Például a lakosság kimenekítése, de a kulturális örökség, például régészeti kincsek vagy műemlékek védelme is. Békeidőben katasztrófa helyzet nélkül is behívhatnak-e? Szolgálatteljesítésre nem, de képzésre vagy gyakorlatra igen. Kell-e most menni? Nem, akkor kell, hogyha hívnak. Erről a polgármester majd külön határozatot fog hozni. Ugyanúgy kell értelmezni ezt a bizonyos külön határozatban elrendelt képzést, gyakorlatot, ahogy fent található. Tehát, ha szükséges, külön határozatban fognak kötelezni, hogy jelenj meg, illetve vegyél részt a képzésen, illetve gyakorlaton. Mennyi ideig tarthat ez az egész? A felkészítés évente maximum 40 óra elméleti és 72 óra gyakorlati képzés lehet. Maga a polgári védelmi szolgálat időtartama a helyzet súlyosságától függ, de nem kell aggódni, súlyos katasztrófa helyzetek csak nagyon ritkán fordulnak elő. Arra az időre, amíg távol vagyok a munkahelyemről emiatt, kapok-e fizetést. Távolléti díj jár arra az időre és munkavédelem. Akinek nincs munkája, az minimálbért kap. Ez alól lehet-e mentesülni? Igen, vannak mentesítő okok, ha még nem vagy 18, ha már elérted a nyugdíjkorhatárt, ha terhes vagy, ha anyaként egyedül neveled a 6 évesnél kisebb gyermekedet, ha 14 éven aluli gyermekedet egyedül neveled, ha legalább 3 14 éven aluli gyermeked van, ha veled lakik egy ápolásban szoruló szülőd vagy házastársad, ha munkaképességed legalább 67%-ban elvesztetted,
vagy ha egészségi állapotod miatt Alkalmatlan. vagy rá. Ha mentesülnék, de nem jeleztem időben, mi a teendő? A határozat ellen a kézbesítésről számított 15 napon belül lehet fellebbezni, ebben lehet ezt jelezni. Tehát attól a naptól kezdve, mikor átvetted. A határozat pontosan leírja, hogy mit kell tenned. A fellebbezést a területileg illetékes önkormányzatának polgármesteri hivatalához kell benyújtani, viszont a kormányhivatal hivatalvezetőjéhez kell címezni. Nőket is behívhatnak-e? A válasz igen. Van-e, aki ezt önként csinálja? Igen, van. Ők hogy kerülnek a katasztrófavédelemhez? Az önként jelentkezőknek lehetőségük van a településig polgármesterénél vagy közbiztonsági referensénél jelentkezni és egy nyilatkozat kitöltésével már be is tudnak kerülni. Ők mit csinálnak majd, ha tényleg baj lesz? Az önként jelentkezők a nyilatkozatunkban előre jelezhetik, hogy képzettségüknek, tapasztalatuknak megfelelően milyen feladatot akarnak ellátni egy bekövetkező veszélyhelyzet esetén. Szemelvények a Társaság a szabadságjogokért, mi a polgárvédelem ismeretterjesztő anyagából. Raminak nagyon szépen köszönjük. Esetlegesen, hogyha valakinek Sopronban vagy vonzás körzetében kérdése van, vagy esetlegesen nyitott ez irányban, azt hiszem, hogy őt meg fogja találni az önkormányzatnál, ugye? Úttörő projekt sorozatunk során kísérletet tettünk arra egy civil kiképzés formájában, szemléletformáló jelleggel, hogy öntudatos polgár miként kapcsolódhat be rendőrség, polgári védelem, katasztrófavédelem, vagy éppen területvédelmi, honvédelem munkájába. Kezdjük talán azzal a visszatérő kérdéssel, mit is takar a jogos önvédelem ma Magyarországon. Lajos az elhivatott ember ebben, beszéljünk róla, hol kezdődik és mik a korlátaink önvédelem kapcsán. Jogos védelem tekintetében a jogalkotó lehetőséget adott a magyarországi állampolgárok részére arra, hogy a jogtalan támadással szemben saját magukat megvédjék. Ez a jogos védelmi helyzet ez egy úgynevezett büntethetőséget kizáró okként áll fenn. Magyarán, hogyha jogos védelmi helyzetben történik az én részemről egy elhárító mechanizmus vagy cselekmény, és azzal esetleg sérülést vagy egészségromlást okozok a támadónak, ez miatt, hogyha ez bebizonyosodik, akkor nem vagyok büntethető. Jogos védelem szempontjából két fajtáját tudjuk megkülönböztetni. Van az úgynevezett megelőző jogos védelem, illetve a klasszikus jogos védelem. A megelőző jogos védelem esetében a törvényi definíció úgy szól, hogy nem büntethető annak a cselekménye, aki a saját, illetőleg a mások személye vagy javak elleni jogtalan támadás megelőzése céljából telepített, az élet kioltására nem alkalmas védelmi eszközzel a jogtalan támadónak sérelmet okoz, feltéve, hogy a védekező mindent megtett annak érdekében, ami az adott helyzetben elvárható annak érdekében, hogy az általa épített védelmi eszköz ne okozzon sérelmet. Milyen feltételek szükségesek a megelőző jogos védelmi helyzet megállapításához? Élet kioltására nem lehet alkalmas a védelmi rendszer. A berendezés vagy eszköz alkalmazása során a védekezőnek mindent meg kell tennie, ami az adott helyzetben elvárható annak érdekében, hogy a létrehozott rendszer ne okozzon sérelmet kizárólag csak a jogtalan támadónak. A klasszikus jogos védelmi helyzet annyiban különbözik ettől, hogy bárhol, hogyha utcán jogtalan támadás ér bennünket, vagy esetleg éjszaka. A törvényi definíció ezzel kapcsolatosan úgy szól, hogy nem büntethető, akinek a cselekménye a saját, illetőleg a mások személyét vagy javait, a közérdek ellen intézet, illetve az ezeket közvetlenül fenyegető jogtalan támadás elhárításához szükséges. Nem büntethető az sem, aki az elhelyítás szükséges mértékét azért lépi túl, mert azt ijegységből vagy a menthető felindultságból képtelen felismerni. Magyarra lefordítva, a jogos védelem esetében feltételezünk egy jogtalan támadást. A jogtalan támadónak ebben az esetben ugye egy embertől eredő támadásnak kell lennie, befejezetlennek kell lennie, illetve közvetlennek kell lennie. Mit jelent az, hogy közvetlen? Közvetlen az, amikor például kezébe vesz egy kést, vagy egy botot, vagy ne adj Isten egy fegyvert, és célzásra emeli. Ez már egy közvetlen fenyegetés, illetve egy közvetlen támadási módozat. Ebben az esetben, amíg tart, nekünk van lehetőségünk elhárításra, illetve van még egy olyan, hogy kitérésre. Na most, hogyha nem tudunk kitérni ebben az esetben, ugye akkor a jogtalan támadóval szemben jogos védelmi helyzetben vagyunk, tehát valamilyen módon el kell hárítanunk ezt a fajta cselekményét. A védekező magatartásnak szükségszerűnek kell lennie, tehát hogyha nem tudtam kitérni előle, szükségszerű volt a védekező magatartásomban esetleg, hogyha egészségromlást idéztem elő a személynél,
ezért nem leszek büntethető, amennyiben a vizsgálat befejezésekor ezt állapítják meg. Sok kérdés merült fel a projekttel kapcsolatosan, hogy mit tehetnek, illetve mit kell tennem abban az esetben, ha a sofőr, akivel egy partira érkeztem, alkoholt fogyasztott. Hát ebben az esetben ugye ne üljünk be melléje, illetve lehet, hogy össze fogunk veszni a sofőr kollégával, mivel hogyha tudunk róla, hogy alkoholt fogyasztott és beül az autójába, és esetleg a későbbiekben valamilyen balesetet okoz, ez miatt ugye ő büntethető lesz, de hogyha később megállapítást nyerhet, akár még minket is idézőjelbe elővehetnek ezzel kapcsolatosan. Tehát, hogyha lehetőség van rá, lehet, hogy összeveszünk a barátunkkal, de vegyük el tőle a kulcsot, hogy még csak véletlenül sem menjen el az autójával. A következő kérdés, ami volt, mit tehetek, illetve mit kell tennem abban az esetben, ha észlelem, hogy egy autó elütött egy gyalogost vagy kerékpárost, és segítségnyújtás nélkül tovább megy. Ugye Magyarországon mindenkinek kötelezettsége az elsősegélynyújtás, erre van is egy törvény, ami azt mondja, hogy aki nem nyújt tőle elvárható segítséget sérült vagy olyan személynek, akinek élete közvetlen veszélyben van, az büntettet követel. Magyarán nem azt kéri a jogalkotó a segítségnyújtótól, hogy ott a helyszínen esetleg olyan szakszerű elsősegélyt nyújtson akár egy orvos, hanem a tőle elvárható. Ha a tőle elvárható segítség az, hogy hívom a mentésirányítást, illetve hívom a szakszemélyzetet, szakszerveket, akkor ő ezt teszi meg, illetve addig, amíg stabil oldalfekvő helyzetben vagy bármilyen állapotban helyezi a sérültet, addig ott marad mellette. Illetve, hogyha a cserben hagyó elment és lehetőségünk van rá, akkor a rendszámát, a típusát a gépjárművének meg kellene jegyeznünk, hogy a rendőrség munkáját ebben az esetben tudjuk segíteni. A következő kérdés, ami még volt, mit tehetek, illetve mit kell tennem abban az esetben, ha osztálytársaim a jelenlétemben összeverekednek az iskola előtt. Ha ezt felnőttek teszik, például egy munkahelyen, szórakozóhelyen, közterületen. De hogy közterületen történik egy verekedés, ugye ez egy garázdaság törvényi tényállást fogja kimeríteni ilyen szempontból, tehát ennek lesz egy ilyen büntetőjogi hozadéka. Ebben az esetben nem jó ebbe a dologba nekünk bekapcsolódni, hanem lehetőleg azonnal rendőrséget kell értesítenünk, személyleírást adnunk róluk, illetve jól megfigyelni azt, hogy mi történt a tanúmeghallgatás kapcsán, segítséget tudunk adni a hatóságok részére. Bejelöltem magamnak, hogy ennél a pontnál mindenféleképpen modern kori jelenséget kell mindenféleképpen áttárgyalnunk. Itt ugye iskolai verekedés, közterületen, teljesen mindegy, hogy gyermekről vagy felnőttről beszélünk, szórakozó helyen történő verekedés esetében, vagy akár egy katasztrófavédelmi, egy baleset esetében divat ma, hogy az emberek odaállnak, fogják a mobiltelefonjukat, és felveszik az éppen folyó eseményt, majd azt felteszik a szociál médiának valamely felületére. Szeretném megkérdezni Lajost, hogy ilyen esetben, hát mit mond nekünk a jogalkotó, mit kellene tennünk? Ez helyes hozzáállás? Vizsgáljuk meg. Tehát a kamerafelvételek szempontjából ugye a GDPR nagyon szigorú szabályozást tesz, személyi jogokat sérthet ebben az esetben, hogyha esetleg a személy nem egyezett abba bele, hogy az ő arcképmását felvegyük. Tehát ilyen esetben a rendőrségnek tudnánk segíteni, hogyha ezt a szociál médiába nem tennénk fel. Tehát hogyha történik bármilyen például garázdaságnál valami, a történet rekonstrukciója szempontjából ez releváns információ lehet a hatóságok részére, de az nem elfogadható, illetve mondom személyi jogokat sérthet, hogyha ezt a szociális médiába feltesszük, és ott mindenki ezen csemegézne. Köszönjük szépen! Ha valaki bővebben kíváncsi, vagyis kérdése merül fel, biztos vagyok benne, hogyha felkeresik az adott online elérhető felületeket, vagy személyesen tesznek fel kérdéseket, biztos vagyok benne, hogy meg fogják kapni a választ. Tudniuk kell, hogy a törvény nem ismerete nem menti fel az állampolgárt a felelősségre vonás alól. Ez szerintem egy mindenkori szabályozó. Folytatjuk a már említett polgári védelem kérdéskörével. Ramonának adnám majd a szót, hogy állunk ezzel városunkban, Sopron városában és Vonzás közvetében. Országosan ugye úgy állunk, hogy erre vannak a közbiztonsági referensek a városokban, községekben, és ők alakítják a szervezeteket. A szervezetek a lakosságszámhoz vannak alakítva, ami Sopronban egyébként 500 fő polgári védelmi szervezetet kell létrehozni. Ez igazából egy táblázat, amiben le van írva mind az adataik, mind pedig a neveik, amik megvannak nekünk, és ha esetleg olyan probléma adódna, akkor tudjuk őket riasztani, segítséget tudunk tőlük kérni. Amikor a polgári védelmet szolgáljuk, a családunkat, a szomszédainkat is szolgáljuk. Így úgy gondolom, hogy azzal tudjuk a legnagyobbat segíteni, hogyha egy ilyen polgári védelmi szervezetbe belépünk. Nem mindenkinek kell itt homokzsákot cipelni, tehát vannak
teljesen más, egyszerű feladatok, és nagyon-nagyon ritka az az eshetőség, amikor be kell hívni embereket, ehhez nagyon nagy katasztrófának kell történnie, de mindig jó, ha biztonságba tudja az ember a települését, a városát, illetve a saját családját és a ismerőseit is. Köszönjük szépen! Hát árvíz. Árvíz esetében mondjuk, hogy hát messze vagyunk mi nagyobb vizektől, de kérem szépen, ha kicsit utána olvasnak, rá fognak jönni, hogy Győr-Moson-Sopron megye, nem tudom most pontosan, talán 1-es fokozatú árvíz veszélyes terület. Engedjük el ezt az elmúlt évtized vagy másfél évtized asszályos időszakát, de ez állandó visszatérő periódikus jelenség, hiszen itt volt olyan, hogy a Fertő-tó teljesen kiszáradt több évre, a folyók kiszáradtak több évre, de egyszer csak majd visszajön a víz, nem lenne rossz az idő alatt felkészülni, amíg nincs. Ha az árvíz így szóba került, akkor szeretnék erre reflektálni. Nagyjából egy ilyen 10 évente váltakozik ez, egyébként 2013-ban volt, és nem is messze tőlünk, úgyhogy sajnos lassan azért úgy számolhatjuk, hogy eltelt az a 10 év, úgyhogy számíthatunk problémás helyzetekre, erre fel is kell készülni. A honvédelem témakörével folytatjuk. Mi motivál? Elsősorban az ismereteimnek az önzetlen átadása Sopron város polgárainak. Egyenruhába is azért öltöztem be, hogy tisztelettel tudjak adózni katonaősény előtt. Az önkéntes területvédelmi tartalékos rendszer egyik alapköve az állami és az önkormányzati, esetleg magánmegemlékezéseken való részvétel díszelgésekkel és koszorúzásokkal. Vizsgáljuk azért meg szerintem pontosan, és itt majd Tibor segítségét fogom kérni, hogy ha a honpolgár arra vetemedik, hogy egy rendkívüli helyzetben összecsomagol, beül az autójába és elindul valóban a nyugati irányba, hát mi történik akkor rövidesen vele? Ne adja Isten, de ha véletlenül országunk hadi vagy háborús helyzetbe keveredne, én úgy gondolom, hogy minden hadköteles férfinak kutya kötelessége a hazavédelmére kelni. Igen, tessék a gyerekeket biztonságba helyezni, átkísérni határon, az idős embereket átkísérni, átadni az ottani hatóságoknak, Vöröskeresztnek, oltalomba helyezni őket, de jöjjön vissza, én úgy gondolom, hogy legyünk annyira kemények, hogy akár életünk árán is megvédjük. Igen, az elmenni kérdése oly sokszor felmerült már az elmúlt 100 évben a Kárpát-medencében, de ugye szemelvényeztünk kicsivel korábban egy szomszédos országról, kicsit távolabbi országról. Azért válogattuk ki egyébként ezeket az országokat, mert rokonaink közül az elmúlt 100 évben nagyon sokan mentek el innen, akár Ausztria, akár Svájc, vagy akár az Egyesült Államok irányába. Egy dolgot érdemes tudniuk. Ha önök egy rendkívüli helyzetben ma beülnek az autóba, és nem azzal a céllal, hogy a családjaikat biztonságba helyezzék, hanem azért, hogy elmenjenek az országból egy rendkívüli helyzetben, hát a következő kellemetlen jelenségnek lehetnek önök majd megélői. Magyarország az Európai Unió tagjaként, a NATO tagjaként egy olyan közösség tagja, ha önök elmennek innen nyugati irányba, mert hiszen feltételezem mindenki arra szeretne elmenni. Néhány napon vagy órán belül az első rendőr vagy katona önöket le fogja tartóztatni és visszatoloncolják Magyarországra, és itt majd hadbíróság elé fognak kerülni várhatóan. Illetve ha elmennek önök esetlegesen, és valamilyen, akár mondjuk politikai üldöztetésre, vagy valamilyen üldöztetésre hivatkozva menedékkérelmet fognak kérni, azt azért ne felejtsük el, hogy a pár év múlva az adott országban állampolgárságot kapnak, akkor ugyanilyen, sőt, valószínűleg tartom sokkal komolyabb állampolgári kötelmi helyzetbe fognak kerülni, ezt azért érdemes lenne átolvasni és átgondolni, mielőtt még könnyelmű döntéseket hozunk. Azt szeretném kérdezni, hogy nektek itt egyébként bármilyen tematikus pontban lenne még hozzáfűzni valótok? Mint Zoli barátom korábban említette, hogy ugye a biztonság szempontjából bármikor történhetnek váratlan események,
Nekem erre van egy vezérmottom, egy vezérfonalam. Egon Bartól származik ez a gondolat, aki azt mondta, hogy a biztonság a múltban abszolút, mert ugye az már elmúlt. A jelenben relatív, tehát ki hogyan érzékeli, hogyha történik valamilyen rendkívüli esemény vagy havária, arra hogy reagál. És a legfontosabb mondata az utolsó, hogy a jövőben kiszámíthatatlan. Magyarán, hogyha az ember nem tesz meg mindent annak érdekében, hogy felkészüljen a hirtelen vagy váratlan bekövetkező rendkívüli eseményekre, akkor hozhat olyan hibás vagy pontatlan döntéseket, amivel akár a saját, illetve a hozzátartozóinak az élete, illetve testi épsége is sérülhet. Szemléletformáló filmünk vége felé közeledve tekintsünk bele azokba a válogatott pillanatokba, 4 tematikus programsorunk során, itt ugye részint elméleti, részint gyakorlati képzéssorok voltak, amelyeket áttéltünk azon kísérleti céllal létrehozott civilekből felbúválódott csapattal, akik kiképzésünk állomásain részt vettek. Polgári védelem, családért, közösségért, hazáért tematikus civil képzési programunk első helyszínéhez érkeztünk, ahol megtudhatják majd az érdeklődők, mik a kötelességei és meddig tart a határ egy öntudatos állampolgárnak jelenleg Magyarországon bűnmegelőzés, illetve rendkívüli helyzet esetén a rendőrséggel kapcsolódóan. Legyek inkább a biztonságos oldalon, tehát hogy ne az legyen, hogy itt most a nyomozó, meg a bíró, meg stb. Mondja ki rám, hogy én bűnsegéd vagyok vagy sem, hanem tegyen meg azt, hogy én biztosan ne legyek bűnsegéd. Tehát, hogyha én egy ilyet látok, és nyilván, hogyha mondjuk már heten verekednek és boxer is előkerült, akkor ne kezdjek ezt szétválaszgatni. Akadályozzuk meg előre. Tehát ne hagyjuk, hogy a társam odáig jusson, hogy ő kimenjen oda, és befeküdjön, és ne tudjon magáról. Nekem már sokkal előbb be kellett volna avatkoznom. Különben mindig azt szoktam mondani, a felnőttet a gyerektől ezt különbözteti meg. Magyarországnak van egy nemzeti bűnmegelőzési stratégiája, és már kiadták a következő 10 évre szóló bűnmegelőzési stratégiát, és azért ott nagyon szépen világosan le van írva, hogy a bűnmegelőzés mindenkinek a feladata. Bocsánat, feladata vagy kötelessége? Feladata és kötelessége is. Nagyon fontos. Igen, igen. Szeretettel üdvözlünk mindenkit, kísérleti céllal létrejött civil képzésünk a Polgári Védelem, Családért, Közösségért, Hazáért című projekt második tematikus állomásán. Itt vagyunk Sopronban a Real Tech Airsoft Sportlövész klubnak a kiképző, illetve oktató pályáján, és szeretném megkérdezni Izsó László klubvezetőtől és, ha jól tudom, elnöktől, hogy miért lenne fontos Airsofttal megmerítkeznie az ifjúságnak és a társadalom felnőtt rétegének. Nagyon összetett, több rétegű dolog, amit most próbálunk itt a fiataloknak megvalósítani. Hát az egyik az volt a sport maga, hogy mozogjanak, kimozduljanak a fotelből, ez volt egy alapgondolat. A másik az volt, amiért elkezdtük ezt az egészet, és a Real Tech nevet is választottuk, hogy felkészítsük őket egy olyan helyzetre, akár lehet ez egy haváriás helyzet, most gondolok itt egy árvíz, egy baleset, egy tűzeset, akármi, hogy ne forduljon el, ne a mobiltelefont vegye elő, hanem igen, hogy legyen hasznos tagja a dolognak, vegyen részt benne, segítsen. Ezért is ugye az egyik jelmondatunk, hogy a Semper Paravic mindig készen. Ebben sok minden benne van, a mozgástól kezdve a viselkedésig. Az, hogy airsoft fegyvert használunk, a taktikai gondolkodást fejleszti náluk, mert nagyon jól rá tudnak állni egy idő után, hogy igen, ezt most másképp csinálom. Mikor elindult a kampánya ennek a civil képző kísérleti projektnek, nagyon sokan feltették a kérdést, hogy vajon miért kellene
itt taktikával, vagy taktikai lövészettel foglalatoskodni egy civilnek. Én úgy gondolom, hogyha kigyulladt a házam, és akkor kezdek el kutatásni, mikor már 10 méteres lánggal ég a ház, akkor egy kicsit elkéstem ezzel. Amikor én a családomat menekítem, akkor egy ugyanolyan taktikai mozgást végzek, ha nem is 100%-osan ugyanolyat, mint egy műveleti alakulat, akik összedolgoznak egymással. Tehát itt a csapat tagjai, azok konkrétan a családom. Tehát azok, akiket szeretek, azok, akikkel együtt élek, és amikor történik egy rendkívüli esemény a házamban, az maradjunk a példánál a tűznél, nem tudom hány háztartás gondolta végig azt, hogyha mondjuk kigyullad a mosógép, akkor hogyan hagyom el a házat, kiket viszek, hogyan viszek, egyáltalán hogyan értesítjük egymást. Ugye említettük ezt, hogy mindenki most már a fejhallgatóval a fején él, hogy a család a lakás másik végén mondjuk hogyan fogja észlelni azt, hogy történt valami különleges eset, és hogy amikor ezt nekem fel kell számolnom, el kell hárítanom, akkor mi a feladata a csapatom melyik tagjának. Nem akarunk fölösleges paranoiát beleültetni az embereknek a fejébe, de azért néha jó az, hogyha az emberben van egy kis turpisság, ravasság ilyen esetre. Elértünk tematikus civil képzési programunk harmadik izgalmas helyszínére, ez a Soproni Rendészeti Integrált Központ, ahol a katasztrófa védelemmel kapcsolódó civil kötelezettségeink és határaink, amiket fel fogunk deríteni a mai nap folyamán. Jöjjenek velünk és kapcsolódjanak be önök is! Minden településen, és Sopronban is mondtam, polgári védelmi szervezeteket kell megalakítani, akik a polgármester, elsősorban a polgármester riaszthat. Nekünk az a szerencsénk itt, ha valaki környező falvakból jön, hogy itt ez érdekes módon, ez a járás, ez a 38 település, ahol élünk, itt mi nagyon el vagyunk látva önkéntes tűzoltókkal. Vannak olyan tűzoltó egységeink, önkéntesek, Fertőrákoson, Hegykőn, Nagycenken, Nagylózson, akik szinte, vagy akár önállóan be tudnak avatkozni egy káresetnél. Ez nekünk nagyon megkönnyíti a helyzetünket, főleg egy a mezőgazdasági tűznél, vagy egy a balesetnél, mert többen vannak, és ha netán egy olyan viharkár jön, ami megkaptuk pár éve, Nagycenk, Fertőhomok, Pereszteget, elkapta jól a vihar, és ott dolgozni kellett több helyen, mert az önkéntes tűzoltók nélkül ezt nem is tudtuk volna megcsinálni. Sőt, most már avval is büszkélkedhetünk, hogy szintén erről a PV szakterületről indult el járási mentőszervezet, az úgynevezett lővérjárási mentőszervezet, ez létezik, egy 40 fős egységről beszélünk. Ők nemzeti minősítési rendszer keretében megszerezték az árvízi és a viharkár elhárítási minősítést. Figyelem, riosztás, üldözés. Ez nagyon rossz így, ez nem szabad ilyet csinálni. Jó? Amikor egy eset van, elmegyünk mellette, ha úgy van, ha már látjuk, hogy ott van tűzoltók, mentők, rendőrök, azok segítenek, akkor ha irányítanak, el kell menni. Viszont nem hagyjuk ott a sérültet, most csak én vagyok ott. Itt van velem Kecskés Róbert, a lövészet profi szakértője, országos bajnok sportlövő, a Babóti Best Range lőtér tulajdonosa. Őt fogom kérdezni arról, hogy milyen önvédelmi eszközöket lehet használni legálisan Magyarországon, és első körben leginkább az érdekelne, hogy például az éles fegyvereket ki használhatja, egyáltalán ki birtokolhatja. Hát sajnos Magyarországon önvédelmi célból kifejezetten fegyvert nem vásárolhatunk, viszont ha az éles lőfegyverekről van szó, akkor ha vadászok vagy sportlövők vagyunk, akkor az alaptörvény lehetőséget ad arra, hogy különösen és minősített esetben használjuk
mondjuk önvédelemre fegyverünket. Éles önvédelmi fegyvert akkor igazából ki birtokolhat? Ennek a köre nagyon szűk, tehát olyan személyek, akik ezt meg tudják indokolni a rendőrség számára, általában bírók vagy olyan védett személyek birtokolhatnak, akik ezt ténylegesen és biztosan tudják indokolni. Ugye az sportlövőkkel kapcsolatban, ha nekik van éles lőfegyverük, azokat használhatják egyébként bármire, vagy otthon tarthatják, hogy van ennek a szabályozása? Igazából a sportlövők ilyen szempontból ugyanolyan kategóriába tartoznak, mint a vadászok, tehát hogyha megvan minden jogosultságuk, tehát minősítésük, tárolóhelyük, tehát minden jogi háttér biztosított, akkor természetesen otthon tárolhatják sportfegyvereiket, jogszerűen is. Ugye Magyarországon egyértelműen az emberek vonzódnak a fegyverekhez, leginkább a férfiak. Mit tapasztalsz, hogy egyáltalán kik azok, akik érdeklődnek a fegyverek iránt? Ennek a köre nagyon-nagyon széles, kezdve azoktól, akik letöltötték sorkatonai szolgálatukat annak idején, a jelenlegi hivatásos állománynak a tagjain át, igazából az egyszerű érdeklődőkkel is találkozunk. A tapasztalatom az, hogy némely esetben sokkal egyszerűbb dolgunk van az egyszerű érdeklődőkkel, vagy az ajándékba kapott lövészetekkel, mint azokkal a személyekkel, akik már sorkatonai szolgálatukat letöltötték, és valamilyen képzést kaptak. Ugye a Babóti sportlőtéren élménylövészet is van. Akik odaérkeznek, mit tapasztaltok, mennyire mozognak otthonosan a fegyverek körében, vagy egyáltalán hogyan állnak ezekhez a dolgokhoz? Nagyon-nagyon változó ez a tapasztalat. Sokszor azok a személyek, akik egyáltalán semmilyen tapasztalattal nem rendelkeznek, még talán légpuskával sem lőttek, nagyon-nagyon jó eredményeket lőnek, már első ízben is, és vannak sajnos rossz beidegződések azoktól a személyektől, akár vadászoktól, vagy vadász múlttal rendelkező, vagy rendészeti múlttal rendelkező személyektől, akiket bizony egy picit erőltettünk el, hogy jó eredményeket lőjenek. Ugye nálunk a lövészet, az élménylövészet az elsősorban a lövészet megszerettetéséről szól, hogy átlássák az emberek azt, hogy milyen éles fegyverekkel bánni, illetve nem titkolt szándékunk az, hogy saját magunk részére versenyzőket állítsunk ki. Annyira megszerettessük az emberekkel a lövészetet, hogy beálljanak a sorainkba, és versenyzőtársainká váljanak. Szerinted manapság egy férfinak kell, hogy legyen alapfokú fegyverismerete? Ha ne adj Isten, egy háborús helyzet törne ki, akkor hogyan lehetne hadra fogni a férfi lakosságot? Természetesen azért jó, hogyha valamilyen tapasztalattal rendelkezünk, és nem életünkben először fogunk mondjuk fegyvert, hanem van valamilyen fogalmunk legalább arról, hogy egy tűzfegyver hogy működik, vagy egyáltalán az, hogy mit várhatunk tőle. Akkor, ha jól értem, Magyarországon igazából legálisan hétköznapi ember éles önvédelmi eszközhöz nem kerülhet közel. Mi a tapasztalat a környező országokban? Európában is eléggé különbözőek ezek a megítélések vagy hozzáállások, hogyha azt nézzük, hogy a közeli Ausztriában igazából viszonylag könnyen juthatunk fegyverhez, természetesen ott is szüksége van mondjuk maroklőfegyvereknél egy képzésre, illetve alkalmassági vizsgálatra, illetve vannak olyan fegyvertípusok, fegyverkategóriák, amikhez alanyi jogon lehet hozzájutni, ilyenek például a sörétes puskák, ezeket tulajdonképpen bárki megvásárolhatja, és néhány napos regisztrációt követően hazaviheti. És hát van olyan ország is, mint mondjuk Svájc, ahol ugye sorkötelezettség az még mai napig napirenden van. Itt gyakorlatilag a fegyverüket hazaviszik a még sorkötelezett életkorban lévő férfiak, és otthon tárolják, és egyébként rendszeres lövészetre kell járniuk. Akkor térjünk át arra a kategóriára, ami mégis önvédelmi eszköz, mégis fegyver, de engedély nélkül tartható legálisan. Melyek ezek az eszközök? Nagyjából ugye a gázriasztó fegyverek kategóriájáról beszélünk, elsősorban a marok gázriasztó fegyverekről beszélhetünk, revolverekről és pisztolyokról. Ezeket bárki 18 év felett megvásárolhatja, büntetlen előélettel pedig beirathatja magának viselésre, és akkor szabadon viselheti közterületen is. Ez egy múzeális gumilövedékes fegyver, amelynek a működésének a lényege, hogy előről tudjuk betölteni a gumilövedéket, a dobtár hátsó felén pedig betölthetjük a riasztópatron. Jelentős
hatással bír, tehát körülbelül olyan 100 joule körüli torkolati energiára képes a fegyver, ami azt jelenti, hogy ha összehasonlítjuk mondjuk egy paintball fegyverrel, ami 15-20 joule, akkor ez egy tetemes torkolati teljesítmény, tehát ez mondhatjuk azt, hogy nagyon fáj. Egyébként ezeket a fegyvereket utcán tilos használni, kifejezetten otthonvédelmi eszköznek tervezték őket, tehát ezt itt megvásárolják, hazaviszik, és igazából abban az esetben használhatják a védekezők, amikor effektív a támadás megtörténik. Hogyan néz ez ki, hogyha én bejövök az üzletbe, akkor hogyan ajánlotok nekem fegyvert, illetve kell-e ezzel gyakorolni, vagy csak akkor kell elővenni, ha valóban veszélyben érzem magam? Mindenképpen az első az egy alapszintű oktatás, amit itt a kollégák vagy én is elvégzünk, tehát ez az oktatás egyfajta felmérés is, hogy az illető egyáltalán alkalmas-e arra, hogy használja ezt a fegyvert. Természetesen az alkalmasságának a függvényében, vagy hát az előzetes kérdéseknek a függvényében javasolunk neki komplikáltabb vagy kevésbé komplikáltabb önvédelmi eszközöket. Ha nagyon azt látjuk, hogy ez neki nagyon nehézkes, akkor inkább a gázsprék irányába orientáljuk. Ezek az eszközök nagyon, nagyon egyszerűek. Természetesen itt is figyelni kell a közterületen viselhető megfelelő gázspré típusokra, tehát itt a töltőmennyiség és az alkalmazott gáznak a minőség az, ami ezt meghatározza, mert hogyha egyébként nem ilyen eszközt használunk, akkor ebből szabálysértés, fegyvertartók esetén pedig radikálisabb, akár a fegyverek engedélyének bevonása is következmény lehet. De hogyha van affinitása a fegyverekhez, vagy neki a biztonságtudatát egy fegyver jobban növeli, akkor természetesen fokozatonként, ahogy komplikálódnak az eszközök, úgy ajánljuk őket, és ajánlunk természetesen melléjük gyakorlati lehetőséget is. Tehát mindenképpen ezek az eszközök csak akkor működnek, akkor működhetnek, hogyha az ember tisztában van akár a töltésükkel, ürítésükkel, illetve a használatukkal is. Nagyon szépen köszönöm. Azt gondolom, hogy bőséges információt kaptunk az önvédelmi eszközökről, azonban a tapasztalat az, hogy ténylegesen kellenek azok az információk, azok a gyakorlások, hogy valaki ténylegesen tudja ezeket az eszközöket használni. Erre pedig remek alkalom ugye a Babóti Sportlőtéren, akár kezdetben egy élménylövészet, akár egy komolyabb tanfolyamon részt venni, illetve Kecskés Róbert, a lövészet profi szakértőjének YouTube csatornáján rengeteg információ van, úgyhogy ha valaki vonzódik a fegyverekhez, vagy csak szeretne informálódni, akkor keresse fel ezeket a lehetőségeket. Végezetül nem maradt más vissza az elköszönésen kívül, hogy köszönetet mondjunk mindenkinek, akik lehetővé tették a projektsorozat létrejöttét. Bethlen Gábor alapkezelő ZRT-nek, Magyarország kormányának, a Soproni Rendőrkapitányság kiváló munkatársainak, a Soproni Katasztrófavédelem szintén kiváló munkatársainak, a Soproni Real Tac Airsoft Sportlövész és Taktikai Egyesület kiképzőinek, innen is nagy szeretettel üdvözöljük őket, a Babóti Sportlőtér munkatársainak, minden résztvevőnek, sport és harcos polgártársunknak, akik velünk voltak ezen hónapokban, végezetül partnereinknek, akik segítségével felépült ez a nagyszerű projektsorozat. Nagyon szépen köszönöm a filmben szereplő barátoknak, illetve hivatali személyeknek. Nagyon szépen köszönjük megtisztelő figyelmüket, viszontlátásra!